Sziasztok! A mostani videóban mi is lesz a tartalom? Igen, mostani videóban kicsomagolni fogok. És képetszerelés és tesztelés lesz. Hát nem tudom, most vettem egy gépet, a motort, tűkaszát. Mert úgy látom, hogy a szát nem adnak hozzá. Látom, hogy is jobban van csomagolva. Azt a neki. Jó, még nem pozol a termék. Sárpízeből vettem, akkor ilyen reklámot persze nem magam csinálni. Túl az általában állni a külön motort is. Úgy de jó megvan. Tehát tényleg jól be van csomagolva. Azt a neki. Mindjárt leveszolta a megmutató tetejét. Látó télát kaptam. Hú, most is jó idő van. Miért lenne jó idő? Mert elmúlt van augusztus 20. Na tessék, na mindjárt jól a tél begyújtósnak. Elég könnyű, nem tudom mi van benne. Na minden kivágom mindjárt. Látom, nem valami magyar feliratva, nem tudom, lehet látni is. Nem ide kibontom. De úgy látom, az sem ide hol van kimondva. Aztán neki. Nem tudom, garancia van ráta? Én nem hiszem. Hát én olcsó vettem. Majdnem 24 ezer kiszállítva, már kiderül. Na, akkor most jön a kicsomagolás. Ahogy mondtam, nem pozzolattál még. Nem, ez sikuló, mert hogy is ilyes az pozzolatta. Tehát még ígyet kaptam. Szóval nagyon márka neve, nem igazán fogok bemutani. Levágom késsel. Nem tudom, volt bízak benne, egy könnyű csomag. Nagyon jó van súlyan lemélni. Nem hiszem, hogy titek én kijönne több ez a motor. Aztán neki. Túl könnyű súlyú. Hát már nem. Hát már nem úgy látom, hogy hát 3 kiló 85 deka. 3 kiló 85 deka. Nagyon könnyű motor. Jó, kíváncsi, mi van a csomagban, már attól függően lehet semmi. Hát valami mégis van. A motor jobban van csomagolva, teljesen biztonságban van. Akkor én még ki is veszem. Én valami jó társ, ilyetől nem találtam vele. És itt van. Semmi jó társ nincs hozzá. Nem semmi.
Ráadó kápolát, hogy jól fel van rögzítve. Nem tudom mi lesz. Kipróbókó. Egy a kuplú halag megvan. Igen, remélem lesz olyan anyag, ami jó lesz hozzá. Hoppa, ulató, automata. Nincs hozzá, hogy is hívják. Ajjaj, te van. Van hozzá. Van hozzá pumpa. Hát a már 6 eves motor. Na mindjárt keresek hozzá egy szárat. Hát igen, látni lehet, ha valami nem lett információs oldal. Biztos, hogy látni lehet egy jó a kamerán. De mindjárt megfordító. Hát ott se sok minden nagy információ van. Hát egy jó tárást nem találtam hozzá. Mindjárt akkor dobos, meg egy papit biztos meg fogom őrizni. Mert megkeresem azt a fekete fóliát, és ahol levágom ezt a szállítólevelet, és akkor utána, ha érte jó tárást, azt akkor elküldöm. Remélem nem kerül ső. Na mindegy. Akkor mindenki veszem a gépet. Biztos, hogy márkán nélkül gép. Domost megőrizzem. Egy évig biztos megőrizzem. Egy biztos márka nélkül gép. Jó, van hozzá írva márka név. Jó, mindjárt megnézem a szemüveget. Degot. Vagy Deg azon, minek hívják? Szerintem nem márka név ez. Az utóban ezzel folytatni nem is lehet márka név. Dobozát bemutattam. Még itt is egy adatot bemutatok. És utána megpróbálom összeszerelni. Rátenni a szár. Vajon hogy is hívják? Egy kicsi lemegyek. Így néz ki valahol az a motó. Nem zubozó. És itt adatokat lehettek megtekinteni. Jó. Hát mindjárt megnézem, ha jól látom. Hát nem tudom, 3000 fordulat mit jelent. De minden. Állítom 850.000-es fordulat. Igazán angol éles nem volna. Állítom 50 köncentív volna. És 1004 watt. Ha ez az értéke valósak, vagy nem valósak, ki tudja. Nem lehet tudni. Nem így azon voltak a gép adatai, biztosan nem márka nélküli gép, annál jó olcsón vettem. Ez már a 23.000 forint, azért nem mondaná komoly gépnek. 25.000, már csak 25.000, komoly gép nem lehet. Hát igen, bevártok arra, hogy a kihívási leszem milyen lesz. Igen, bevártok arra. Hát maga a karburátor, már levegőszűrőben, benzintak, meg motorhengere, hát a kíváncsi leszek, milyen lesz. Hát igen, na mit tudom, nem tudom márkán nevét, de nem is érdekes, mert ez úszta sportolás termék, ezt is elpízebből vettem, nem érdekes a márka név.
ott a kipufogó rendszer, szerintem marka nélküli biztos. Igen, itt van az a kínai motor, fülkasza motor. Ha félek attól, hogy csavarok ki fognak lazulni, akkor éppen ez van egy csavar lazító. Ide kezdeníten legnagyobb felül, kiválasztom megfelelő imbuszkulcsot, és megpróbál kicsavarozni. De persze, hogy kell szerű meg is. Jó, az élik be. De persze, hogy kéne még valami más is, aztán kéne valami ide. Jó, hoztam be valami más PVC-t is. Na akkor, folytatunk tovább. Minden lesz közelebbi felvétel is. Itt a csavarrögzítő. Lelma nem jó. Lehet, hogy vennem kell. Akkor is megfogni. Hoppa, itt a csodálkozó jó. És akkor beletenni. Hát tettem ezt a megfelelő kulcsot. Itt van. Nem kell agyon húzni, de rá kell húzni. Jó. Oké. Okay. Akkor többieket ugyanígy kell megcsinálni. Kirazítani a csavar, visszacsavarni. Nem kell minden csavar kirazítani, egy kirazítani, de visszalazítani. Akkor itt is most egy csavart ki fogom lazítani. Hát úgy látom, hogy ennyi ömlött ki, de azért nem tovább tettem. Igen, akkor jó, bemegy, és akkor imbusz kulcsot fogom. Nem kell egészen ráhúzni, szagatási, de jó, keményen meg kell húzni. De nem kell szagatásig meghúzni. Ezért kell csavarrögzítő. Többi folyamatot is ugyanígy kell megcsinálni. Hát ha elnézem, nem volt minden csavar jól rám feszítve. Na minden azért. Ide is lehet ezt belátok, hogy nem kéne csinálnom. Ez a legnehezebb oldala. A csavar rögzítő. Más oldal már meg is rögzítettem. Hát remélem nem kell szétszedni.
meg kell húzni, te nem... Nem úgy meghúz, na az megvan, az tényleg megvan. Egy-kettő meg volt tökéletes húzva. Tökéletes rá volt csavarva. Alátétel meg legyenek. Hát úgy látom, mindenhol áttettem a csavarrőzítőt. Hát úgy látom, hogy ez a... Hát remélem nem kell szétszedni még egyszer. Mert általában az a kínai berántokkal vannak gondok. Egy kicsit nem állt meghúzni, de nem szakításig. Jó van. Hát jó, ide. Hát ez sem nagyon volt meghúzva. Egy-kettő tökéletes meg volt húzva. Áttételkel vigyázni kell, mert beszerezni egy nehéz. Na. Így jó is lesz szerintem, mi egy ma. Ajaj. Már minden csavar, az utolsó csavar, amit megcsináltam, ott a kábulátor kültéma lesz. Rá kell kötni a gyújtást is. Azt is így megfeszíteni. Nem teljesen ráhúzni. Jó, először rácsavarni, tehát szakítási nem kell rácsavarni. Jó, így jó is lesz. Ma utána mellette nem szeretném tönket tenni. Most egy kábulátort fogom szétszedni.
itt vannak az ibuszkunk. És megfelelően meg kell keresni. Ja. És idősen nem állt a csomag rögzítő. Jó. Egyszer már levettem. Úgy, ez a meg ne lenne. Na vége. Hoppa. Csóval vigyázzuk el. Igen. Hoppa, jó. Levegő szűrő. Igen. Állítólag japán kápolátó. Szóval japán mennyi vagyok. A többi már kívül fogom megszállni. Na, ezt nem tudok kell levenni. Tele, jó, le tudtam, oké. Jó. Na jó, úgy is kivé a pakából látok, de nem hiszem, hogy a pak. Az olyan pak, mély vagyok. A játékát, ha ilyesmilyen vigyázzuk el. És édes, mi van a bóva? Ott a kipupunkó, gáz környéké. Furcsálom ezt. Gondoltam rám, hogy soha jözzítő, mély lett volna. Na minden, akkor teszek is rá, nem is veszem le.
Azt neki. Valóban. Tudod, nem jó hely a csal, ahol jössz be. Persze, nem jó hely. Na, akkor az sem volt jó becsavalva. Így kellett volna. Jó, nem kell felesett, csak megszakítási, akkor másikat is leveszem. Csak lehet, hogy el kell menni a kezdet mosni. Tovább. Bent vagy, azt is ugyanúgy. Jó is lesz, nem is kell tisztelődbe meghúzni. Ajjaj. Igen, így van visszafeltenni. Hú, basszus. Mi lehet, hogy nem? Jó.
Nem állt a felállni, lát is pont ki kéne csinálni. Jaj. Igen, így van, ott jó van. Jó, a teljesen nem kell meghúzni. Jó, egyelőre annyi elég. Hát úgy vesz vésze, mind a két motor egyforma. Csak a szállát mindjárt le fogod cserélni. A motor csere lesz. Igen, vártam már kis fát is. Nagyon egyformán néz ki a két motor. Már nem egyforma. Tehát róla nem biztos egyforma, de mindegy. Most mindjárt lecserél ezt a szárat. Igen, itt van Cézár is. Segíteni fog. A gépben segíteni fog Cézár. Róka nem túl hol van. Igen, most a motort kell lecserélni. Azt kell lecserélni. Vagy a gép, vagy nem is tudom. A két motor már egyforma, de a mélység egyforma. De mind a kettő kínai. Mert tökre tettem. Vagy egy tökremet. Ez most le kell nekem cserélnem. Ezt le kell cserélni. Itt a kupluk háza minden le is fogok cserélni. Nagyjából bemutatom, hogy néz ki a két motor. Hát igen, van egyforma a két motor. Igen, nagyjából van egyforma az a két motor. Valahol mégsem egyforma, de mind a kettő kínai. Akkor mindjárt megnézzük, kuplunk, akkor lecseréljük. Vagy szárat lecseréljük. Csilla a csalahúzóval leszerelem. Nem lesz volna nehéz leszerelni. Igen, ezt is így kell szedni. Meg hozzuk a másik csalahúzót. Akkor itt is ezt leveszem. Ajaj. Hogy a faszba tudna azt levenni? Ajajajajaj.
Ja, tudom ma, hogy kéne ezt levedni. Aha, rájöttem, aha. Igen, igen. Aha, te a csípőfogó is. Pontosabban mondva, kombinál fogó. Hát nem igaz, bazd meg. Jó. Ez akkor ugye rendben van. Jó van. Kerti tízes kulcs, az üzem. Ó, jaj. Ember is úr, látom, meg kell szenvednem. Na jó, ahol nem csinálom videót. Na akkor. Megpróbál a tízes kulcsa, ezt lehogy is hiákolni. Jó. Na visszateszem a csavat, ahol nem csinálok videót. Ja, nem tudom melyik kulcs volt. Itt is meg kell keresni megfelelő kulcsot. Egyszer már megvolt. Nem csésé, megvolt. Hát ilyen nincs. Ilyen, esküszöm, ilyen nincsen. De megvan. Megvan. Akkor kulcsukot leveszünk. Lecseréljük a szárat. Félre tesszük a csavart. Négy csavart kell lecsavarni. Akkor itt a kuplóhalak, és minden rátesszük a új motort. Kuplóhalak, a szára rátesszük a új motort. Igen, rá is illik, ja. Jó, hoppá, valamit elfeltettem. Hoppá. Ez az, hogy itt is kell a csavarrögzítő. Na itt, hogy is, hogy a új motor rátettük. Szára ráteszem, megegyezi, akkor itt a csavarrögzítőt. Remélem, hogy a csavar megegyezni, mert nem tudom, mi lesz, akkor nem fog megegyezni. Hova tettem? Itt van.
el is teszünk egy kis ilyen tenni. Akkor hát csak kisebb sem mondom, mint a másik, én legalábbis úgy veszem észre. Hát nagyon nem kéne elhúzni, nem tudom. Na, akkor meghúzom a harmadik csavat. Nem, mert nem tudom, tettem el csavarozni tőle, mert igen. Na jó, még egy csavarnak lenni kéne, és akkor el is teszek ki csavarozni tőt. Oda kell figyelni, de jó beletenni a kulcsot, már máskülön nem túl rendes alá csavarni. Jó, az ideje meg vagyunk. Na akkor, gázbontát beletenni. Minden mondtad, a melyik részét kéne beletenni. Na minden futtuk, mert később bemutatom. Na minden akkor. Ajajajajaj, nem biztos, hogy be tudod tenni. Nem kellett azon rátenni a karburátort. Ujjajajaj, nem lesz olyan egyszerű az. Húha, nem lesz olyan egyszerű az. Az igen, nem lesz volna egyszerű az. Jó. Szerintem bement. Így szerintem jó lesz, már minden bele meglássuk. Ajajajajaj. Tízes kulcs, azt hiszem. Na megtudjuk, jó lesz, vagy nem lesz jó. Közeli képet. Szerintem jó lesz. Majd a behúzáskor megtudjuk. Egy akkor már bekötni a vezetékeket. Piós-piósra.
feketé-feketével. Hát én lehet, hogy szigetelő szárakot azért hozok. Hát egészen jó az a új motó. Legalábbis még ideig úgy néz, hogy jó. Itt a szigetelő szárak. Hát én most szigetelő szárakot csinálom meg, ami biztos, biztos. Lehet, hogy nem jobb megoldás, majd túl meg lesz a motor, nem tudom. Na jó, ez megvan. Jó. Na akkor roka is előkerült. Na akkor. Márnem, úgy látom, már ugye egy forradta, állító jappas kápulátornak ilyen legyen. Akkor rátesszük a szűrőt, levegő szűrőt, és itt a csavar. Ez is, ja, hogy is kéne, igen, így kéne feltenni. Igen, valahogy így kéne benne lenni. És akkor el is kéne egy kis csavarrögzítő. Utána is más megoldást be kell indítani. Nem, mert a csava nem adta meg magát. Itt a töltsé, akkor régi motorból kiöltsük a benzint. Jól áll a csavába.
nagyobb edényt kellett volna. Én félreteszok a régi motort. Nem tudom, akkor a tank. Jó. Remélő edény volt. Igen, itt már nem is tudtam volna használni, mert itt a csavar el van törve. Hát már nem is működhetett volna már. Hát nem tudom, le tudod cserélni a vasettól, de cserélni, az én nem tudom. Na ide akkor az régi motort az egyelőre tartani alkatrész. Nagyjából egyforma. Egyforma a újja. Igaz, az új motor. A kábulától összekötöttek a fékzsinót, vagy milyennek hívják, a gázt. Most úgy látom, hogy is hívják van rajta, ha jól látom. Pengés van rajta. Lenyomni itt a kart. Pompálni. Ja, nem búzta fel a szivatót. A motor még nem biztos, hogy megy, a kupló még nem működik. Jó, kicsi várni kell. Nem tudom, valami nincs ember. Igen, most azt a gépbe csavarokkal meghúztam, rögzítette a csavar rögzítővel, a gondolom, a gépen nem lesz gond,
összeszereltem, átszereltem a száját, gondolom van, nem lesz gond. A régi motor lehetett volt a baj, hogy agyon hajtottam, mert akkor még nem használtam a csavarrögzítőt. Hát már csak minden csavart meg kellett húzni, már csak minden csavart. Érdemes új gépbe meghúzni a csavarokat, új motornál. Hát gondolom, drága motornál ilyen gond nincsen, mert mégis olcsó. Hát ez a, csak azt mondom mindenki, ez a gépen nem nagyon kéne előtetni, ez nem ipari gép. Ez csak tényleg való, hogy háztartási, ottól levágja a füvet, nem az, hogy elmegyek maszekolni. Na minden. Akkor csavarkot meghúztam, rögzítettem csavarrögzítővel, akkor rászereltem a szára, és akkor még le is teszteltem a udvaron hátul. Akkor nem tudom, most tudtam-e segíteni, remélem igen, de most elmondom azt, hogy hát budapesti csomótálkozott, nagyon sajnálta, hogy jövő hónap akartam volna megcsinálni, de az úrlától nem jött össze, mert mindenki néhány pár ismerős visszatátszont, elég szomorú. Na mindegy, nem tudom, lehet, hogy októberben csak csinálok valami csomótálkozott, de Nyíregyházán, nem Budapest, de nem biztos, hogy nem nagyon akarom vidéket csinálni, mert azért az abban, hogy olyan közlekedés van, hogy összeköttetés, nincs rendes buszrács, átszállása, én nem nagyon szeretem. Nem tudom mi. Attól is tartom, hogy hoznak csomagot, mert még sokan akarnak kocítani vele, hát én igaz, hogy nem tudom válni, csak olyan helyen, ahol autóval el tudnak vinni. Mert azért tényleg mindenki a kocítók, azért nem biztos, hogy buszon fel fognak venni. Ittasok nem nagyon szeretném tömegközlekedést kihasználni. Nem jó ittasok. Na minden. Mert a születésnapon mindenképpen meg szeretné ünnepelni. Azt hiszem, hogy november 4-én lesz ez születésnap, de én inkább azt mondom, hogy november 2, akkor szombatra esik. Már a 4-én hétfő esik. Ez legalább mindenképpen meg szeretné tartani. Sok szeretettel várom minden kedves hangot. De lehet, hogy otthonban is szeretnék valami csomóta, hogy Gyulán, vagy Csabán, vagy nem tudom. No, a messző nem szeretsz, hogy olyan hely, aki autóval el tudnak vinni, haza is tudnak hozni. Mert nem tudom elvállalni tömegközlekedéssel. Ha esetleg nem köszítok senki, vagy nem fogadok el semmi csomag, akkor esetleg úgy. Mert tömegközlekedő vonaton, vagy buszon, egy állott csomagot nem akarok cipelni. De mindenben meglássuk, nem tudtam segíteni, akkor most összeszereltem a gépet, hát remélem nem fel idén használni, jobban szeretem favágásán maradni. De mindegy, akkor nagyon szépen megköszönöm, megtiszteltek a figyelmükkel, és akkor már még lesz még videó, külön videó, csomót találkozom, nem tudom még. Na akkor tovább is minden jót kívánom, remélem melegne vége lesz már tényleg unom azt a 30 fok melegeket, vagy 40 fokot, akkor hello, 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 sziasztok!